Milyen Nyíregyháza? Ki a bolond? Miért? Egyszer tudnám meg, hogy hol laktok. Mi van Nyíregyházán? Rengetegen néztek Nyíregyházáról? Na, és megint beírja valaki, hogy ez Nyíregyháza. Több százezer kilométerre vagyok Magyarországtól, milyen Nyíregyházát beszélsz? Szevasztok, szevasztok. Jó napot kívánok! Na, sziasztok! Szia! Na, szevasztok, kanók! Üdvözlök mindenkit, gyelekik és gyerekek! Darko vagyok. Vége a dalnak. Nincs vége a dalnak, mert itt vágom a krumplit. Meg borul a Billy, meg ilyenek. Kik azok, akik ilyet csinálnak? Románok. Finom, jó sült krumplit fogok enni. Élvezni fogok. Azt írja oda, hogy vége van. Ha vége lenne, akkor az utcán feküdnék éhen. Ha légtalan vagyok. Kérem, dobjanak, akkor lehet készíteni az aprót. Csináljátok csak nyugodtan, nagyon el vagytok szállva, de minden dokumentálva van. Az van kiírva, hogy spár, de nincs benne semmi! Bemész és moslék van benne! Tej, májkrém, semmi! Virslivel bemész, és tiszta virsli az egész, virsli van. Meg ilyen vastag kolbászok. Ennyi! Normális vagy, tesó, hogy vagy? Hát... Nem, én lekaparom magamról a bőrt. Mizu. Hát most beszélek, nem hallod, amiket kérdezek? Mi az, hogy Mizu? Mizu, országos közszereplő vagyok, jöttem fel dolgozni, mert ez munka. Vaj, de jó gec, igazi jó dobozos gec. Gyerekek, ez az, bazd meg! Geci! Tökös gyerek vagy? Fasza gyerek vagy? Na, akkor gyere öcsém, itt egy vadászrepülőgép, MiG-29-es, tessék ülj be, vidd el a gépet. El tudod vezetni a gépet? Nem tudod elvezetni. Van valami baj? Van valami baj? Akkor húzz el a gecibe kapítósan arra. Arra menjél. Arra induljál el. Micsoda? Akkor indulj el! Menjél arra! Arra indulj el! Nekem magyarázol. Te kutya! Te, faszokó, mi van? Miért kell ezt sem? Miért nem lehet normálisan beszélni az interneten? Figyeld, ugrál, he. Na, van nálam Pepsi, mutatom nektek a Pepsit, várjatok, pillanat, figyeljetek. Itt van egy Pepsi, ez is van nálam. Úgyhogy Pepsi van, minden, most itt alszok, lehet. Van még nálam egy croissant. Kék szilvás croissant. Adjál már egy szál cigit. Figyelj, adjál már egy szál cigit, van nála egy szál cigi? Nincsen egy szál cigi? Köcsög! Te faszopó, geci, mi van, te kutya? Mi van? Gyere már ide, légy szíves! Menj már le a földre! Menj a földre, jön valaki, nem jön? A kumányának, te kutya! Mit írogattál az interneten? Mi van, te faszopó? Ez Android TV. Tehát agresszió jön rám, az baj, az nem jó. Akire agresszió jön, vagy valami ott szellemi, szíkai valami, nem írja. Erre sem tudok odafigyelni semmire. Megőrülök mindjárt, nem igaz, bazd meg? Mi az, hogy hol vagy? És megint beírja valaki, hogy ez Nyíregyháza. Na, ki is röhögnek a csajok, hallod? Tégedet. 10 darab csaj. Féltek, 10 darab csaj miniszoknyában vannak rám, miniszoknya. Most, hogyha lemennék, nő tengerek vannak, csajok vannak, sorozatban vannak a csajok. Na jó, elég is volt az egészből, geci. Faszmatasztal! Ki a bolond? Miért?
Donald Trump rendel, gyerekek. Fehérházból fogadom az embereket, üdvözlök mindenkit, üzleteljünk. Mert írja ki nekem, hogy minél több komment érkezik, minél több komment, annál több USA dollár növekszik, az USA dollár, a dolcsi. Nekem ide, Pistikének, papának, apának jön a dollár, érted? Mi a kedvenc ételed, MC Isti? Hát régen én nem a bolognait szeretem, tesó, nem a bolozsnyai, vagy ti hogy mond, bolyog, vagy hogy mondjátok? Bolonyai, én nem úgy mondom bolonyai, én úgy mondom bolognai. Elkapunk Istvánka, Popovics. Ki a faszom az a Popovics? Popovics. Ezek valami hülyék lehetnek. Bezárult a kör, pityek. Anyát zárult be meg a az. Kopasz, jogging felsőbe, és engem néz. Mit néz? Figyeld, engem néz. Figyeld, engem néz. Megkérdeztem egy járókelőt, egy spanyol embert, hogy mondja már meg, hogy jó utcán járok-e, hogy minden rendben van-e. Erre fel azt mondja, hogy hát ő nem tudja, hát arra van, ő nem tudja. Erre fel megkérdezek egy másikat, az verekedni akar. Mi van? Elkezdi, hogy üző meg ott kekeckedik velem. Most meg ott néznek. Ne törődj azzal, hogy más hülye. Érezd magad jól a bőrödben. Boci, tarka! Hagy legyen már neki az a joga, hogy ő hülye legyen. Sziasztok, lányok, Csipendél. De ez a gyakorlatban nem kivitelezhető. Hogy mondja már el, amit akarok? Nem tudsz nem törődni vele. Hát de nem lehet elviselni idegrendszerileg! Tehát nem tudsz nem törődni vele. A büdös... Hívjuk be! 3 óra 20. Ez a Kőbánya Blues. Hol a füled? Itt a fülem. Mindenki látja, itt a fülem. Olyan, mintha azt kérdezném, hogy neked hol az orrod? Mikor tudod, hogy hol az orrod. Akkor ezt kimered jelenteni, hogy te jobb vagy, mint Ronaldo? Lehet, hogy tud dekázni, azt lehet, hogy jobban tud, de hogy nem viszi el mellettem a labdát, az biztos. Mert én, tesó, én kicsúszok, becsúszok alá, elviszi balra, akkor a lábammal ki tudom nyomni a lábamat, tesó. Na vettem egy rótert ma, full gigabit róter. Gyerekek, egy vadi új róter, nagyon komoly, a Donvloa Duploa 300. Krémes ez a coki krém. Sportitalt iszok, tesó. Powerade. Hozok egy Powerade-et, van egy Powerade-em, gyerekek, Powerade. Hogy a kurva Isten bassza meg, várjál egy kicsit. Meg holnap megyek ruhákért. Van ott Tommy Hilfiger, Boss, Calvin Klein, meg ilyen krokodil, laktóz. Lacoste-t veszek, Lacoste. Próbálok venni egy laktózt holnap. Figyeljetek, vettem egy ilyen komoly sapkát. Ezt megmutatom nektek. Egy ilyen sapka. Na ehhez mit szóltok? Csak még nem tudom, hogy melyik izével fog jól állni. Tudjátok, meddig aludtam? Hello, prosím vás. Földrajzból 5-ös. Csillagos 5-ös vagyok földrajzból, igen. Milyen Nyíregyháza? Siófokon hol van pálmafa? Hol van ilyen Siófokon? Ez nem green scan, tesó, mert ide jövök és megfogom a fát élőbe. Milyen green scanről beszélsz? Hát itt vagyok, ember, ez nem green scan. Ha kinyitod a szemedet és megnézed a térképet, akkor nem New York Lisszabonnal szembe van, te kutya? Hát nézd már meg a térképet. Lisszabon, New York, légvonalba, csillagos 5-ös vagyok, mert ez így van, ahogy én mondom. Jó van, kötekedős kedvedve, vagy inasok? Ilyen feje van? Mint egy puzi, hát ez kisebbségkomplexusos get. Siófokon szerintem most -2 fok van, meg plusz 20 fok. Szevasz Lil Tecca, Lil Tika. Az egy rapper, az egy amerikai rapper. Itt vagyunk a USA-be, gyerekek, a USA. Amerikai Egyesült Államok. Na most a látványt figyeljétek. Ez itt a Road 56, haver, a moziban a Tripla X, Elvis meg a Jimi Hendrix. Hajléktalan lettem testvér. A szöveg, a duma már semmit se ér. Hajléktalan lettem testvér. Ha megtudom azt, hogy te ki vagy, neked véged. Figyeljetek, pálmafa. MC Isti, Barcelonából, pálmafák közül. Sziasztok!
Én ennyire vittem, pólóba vagyok, ti meg -20-ba. Na.